Na szóval, szevasztok csibészek, hát történt egy s más az utóbbi 4 napban, igazából nagyon egyszerű a képlet. Hát, szóval tudhatjátok rólam már nagyon régóta, hogy én, hogyha valamit megígérek, akkor azt meg is tartom, vagy legalábbis megpróbálom megtartani. Akkor nem tartom meg, ha természetesen nem rajtam múlik. És hát volt egy fogadásom. Hernádi Bence barátommal, egyébként megtalálhatjátok őt is YouTube-on, ott lesz a leírásban a YouTube csatornájának a linkje, és volt egy olyan fogadásom, amiben azt állapítottuk meg, hogy hát én nekem törölnöm kell a csatornámat abban az esetben, hogyha 5000 követője lesz, és 1000 like összejön arra a képre. Hát gyerekek, 3 nap alatt 2500 ember követte be Hernádi Bence barátomat, amiből én arra következtetek, hogy nagyon sok ember szeretné azt, hogy én töröljem a csatornámat. És hát igazából nem tudok mit csinálni, hát meg kell tenni. De azért szeretnék csinálni egy ilyen búcsú reakció videót erről a csatornáról, mert hát csak nagyon sok emlék kötődik hozzá, nagyon sok, hát nagyjából így a fél életem ott van. Hát jó, mondjuk nem a fél életem, de nagyon sok minden. A barátom, a járművem, ilyesmi gyerekek, szóval. Na hát nézzük meg erről a csatornán egy reakció videót, aztán pedig majd szépen megköszönöm a figyelmet, és akkor elköszönünk egymástól. Na, szóval, ezt ilyen átteszem ilyen felesbe, hogy hajolak titeket. Egyetek minden fűződik ide, megmondom őszintén. Például itt van ugye az első motoros videóm. Újúj, itt van az első motoros videóm, ugye. Hát ugye, itt azért húzott a gépjármű rendesen, tehát azért itt kipörgettem itt a 40 km/h órát, hopp, már 50-nél jár ez a gépállat. Ez egy Honda Takt AF30 típusú robogó volt. Hát és a Sony Ericsson telefonommal kameráztam, hogy meg tudjam nektek mutatni. Hát elég szép elérést sikerült produkálni, 1368 ember meg is nézte a videót, mondjuk 2-en dislike-olták és 1 ember meg like-olta, tehát ez is azt mutatja, hogy hát nem vagyok YouTube-ra való. Nézzük meg, mi van még itt. Itt van még a legjobb barátom, Ádámkám. Hát, igen, hát az Ádám azért itt nagyon vicces gyerek volt. Hát igen. És még lájkoltam is a saját videómat. Ő annyira tetszett. És 400-an megnézték. 400 ember. Képzeljétek el, mennyi 400 ember. Nagyon sok 400 ember. Nagyon sok. És támogattatok és ott voltatok mellettem, és segítettetek ebben, és Ádám is köszöni biztos ezt az elérést, mert hát csak ugye az ő neki is, ugye, hát azért ez jó neki is, hogy ilyen sokan látjátok. Ugye Ádám? Aztán itt van még egy nagyon, hát igen, erre emlékszem, amikor ez még egy nagyon régi videó, amikor még ugye elmentünk, hogy hát egy kocsmába, ti ne menjetek kocsmába, és hát ott volt egy ilyen rossz alkoholista ember, akinek fizettünk volna egy fröccsöt. Hát nem sikerült, mert gyökér. Ja nem, azt nem sikerült. Milyen kapott? Na most elkapla a penereket. De figyelj már, mi az? Nem is. 4 lába van, 4 asztal, de nem szék. Ez egy tanábos kérdés. Nem baj, majom. Láthatjátok, ő egy nagyon intelligens és okos ember. Igen, harcolni kell az igazunkért. Hogyha ő azt hiszi, hogy a 4 lába van asztal, de nem szék a majom, akkor az a majom, és ezt meg is kell védenie. És ezt úgy teszi, hogy hülyének tetteti magát, különben ő egy értelmes egyetemi professzor lehetne. Mi az? 4 lába van, asztal, de nem szék. Nem tudom, gyerekek, győztetek. Itt is tetteti ugye a hülyét közben, tudjuk, hogy tudja, mi az az asztal, de nem szék, 4 lába van, meg ilyesmi.
Hát, zseniális. Ez a zseniális színész. Tehát ez a színészi produkció, ez engem is lenyűgöz. Tehát ezt én nem is tudom, ki érigyelné meg egy Leonardo DiCaprio, meg egy ilyen. Hát úgy játssza a hülyét között, tudjuk, hogy értelmes ember. Hatalmas muzsikák, nézd. Jó, copyrightban lesz, abban inkább nem csinálok ilyen dolgot. Hát 3000 csatorna összmegtekintést értünk el, 53 feliratkozó sikerült, hogy megtalálja a csatornát, vagy értitek a lényeget, gondolom. És hát eljött ez az idő. Itt ez a gomb. Mielőtt megnyomnám ezt a gombot, megkérdezem titeket, hogy nyomjatok egy lájkot erre a videóra, és megvárom, még megnyomod a lájkot, tekerd le nyugodtan, hozd vissza a képet, jó, igen. És akkor ennyi volt. Hát ennyi volt. Na mindegy, hát elköszönjük ettől a csatornától, ezzel a csatornán meg folytatom tovább a videózást. Köszönöm szépen a figyelmet, a többi videót nézzétek meg, Bence barátomhoz nézzetek meg, világi trollok voltunk, és remélem, hogy tetszett a videó, nyilván nem fogom törölni a csatornámat, mert nem azért, mert egyébként azt is mondom, hogy lehet, hogy törölni is a csatornámat, hogyha rajtam volna, csak ugye kaptam egy olyan 250 darab üzenetet az elmúlt 12 órában, hogy ne töröljem a csatornámat, szóval innentől kezdve én hiába lesz az haters gonna hate me, nem izgat, nem törlöm ki a csatornámat. Jó, oké. Okay. Szóval köszöntöm a figyelmet. Jó vicces voltam, mi? Köszi. Hello.